Suzuki Kimiyoshi Sensei 1934. január 1-én született. A korabeli Japánban elvárás volt, hogy minden gyermek gyakoroljon valami harcművészetet. Aki mégsem, az gyengének, betegnek gondolták. Judót kezdett tanulni bátyjával együtt. Később pedig Yokokawa Kintaro Senseinél kezdte meg a Jikishin Kageryu Kenjutsu tanulmányozását, amit a mai napig gyakorol és oktat, s melyben ma már az elérhető legmagasabb, a Menkyo Kaiden fokozattal rendelkezik. Nagyapja Makita Shigekatsu ugyancsak stílus nagymestere volt, mely egy Jikishinkan nevű klubjában 1914-es haláláig oktatott is. A háborút követően egy időre minden harcművészetet betiltottak, így a gyakorlást abba kellett hagynia. Később folytathatta az edzéseket. Gimnazistaként már tanult karatét is, majd egyetemistaként csatlakozott az egyetemi Goju-ryu karate klubhoz, ahol néha megjelent maga Yamaguchi Kogen sensei is, akinek a klubjába is eljárt edzeni. Később stílusban a 6. dan fokozatot érte el. Az egyetem után 2 évet egy újságnál dolgozott, majd édesapja kérésére az általa alapított fotostúdióban folytatta a munkát 1959-től. Ekkor az 50-es évek végén kezdte el az aikidót tanulni Tada Hiroshi sensei-től, aki Ueshiba Morihei tanítványa volt. Hozzá bár 1991-ig járt, de nem tett le vizsgákat. Karatét később az egyetemi klubban oktatott, ekkor még nem volt ideje saját klubot indítani. Megnősült, egy lánya született. Magyarokkal elsőként 1986-ban találkozott Tokióban. Az ő meghívásukra érkezett már megözvegyülve, előbb Budapestre, majd később Pécsre. Itt ismerkedett meg későbbi feleségével, és 1992-ben végleg letelepedett a városban. A Shinbukan iskolát 1993-ban nyitotta meg. Kezdetben csak Goju-ryu karate edzéseket tartott, a kenjutsu oktatását pedig 1998-ban kezdte el. Ma tanításait követve több országban folynak Kashima Shinden Jikishin Kageryu kenjutsu edzések. 2006-ban a nagyapja tiszteletére Hokkaidon tartott bemutatón kapcsán került be a helyi újságba, majd kisebb epizódszerepekben tűnt fel a 2011-ben hazánkban forgatott 47 Ronin című amerikai filmben. Később, 2016-ban a második legnagyobb japán napilap, az 1879-ben alapított Asahi Shimbun riportok készített vele a magyarországi kenjutsu oktatással kapcsolatban. Egy évvel később pedig magyar bronzérdemkereszt állami kitüntetésben részesült, a távol-keleti harcművészetek népszerűsítése és a japán kenjutsu sportág hazai bevezetése érdekében végzett tevékenysége elismeréseként. A díjat állami ünnepünk augusztus 20. alkalmából Magyarország köztársasági elnöke Áder János adományozta 2017. júliusának végén, majd augusztus 18-án Balogh Zoltán emberi erőforrás miniszter adta át ezt a pesti Vigadóban. Az érdemkeresztek mindegyike a nemzet szolgálatában, az ország fejlődésének elősegítésében, a haza érdekeinek előmozdításában és az egyetemes emberi értékek gyarapításában végzett kimagasló, példamutató tevékenység elismeréseként adományozható magyar és külföldi állampolgároknak egyaránt. Beszédében Balogh Zoltán kiemelte, hogy a kitüntetettek tisztességes munkával, tudományos teljesítménnyel, magas művészettel és rekordokkal járultak hozzá a magyar nemzet életéhez. Majd hozzáfűzte: augusztus 20-án a minőség, a jóság, a szépség és az igazság Szent István életművében is megnyilvánuló tér és idő mechanikus határait elmosni képes erejét ünnepeljük. Legfontosabb dolog, ez a szerint wa. Wa, ez a harmónia. Nem bánt senkit, békesség mindig élni kell. Igen. Szerintem ez legjobb, legfontosabb dolog. Hát mondja, ez a feleségem, Kati, mindig mondja, Kimiyoshi, nem jó, ez a mester, nem lehet túl közelebbre menni. De én karakter nem ilyen. Mindig, ha valaki nem tanítványom, de barátom. És
en meester is. En tanítványomtól sokat tanulok. Mozgás, gondolkodás, valami olyasmi. Mindig tanulok. Tanítványomtól. Azért mindig akarja közelebben menni. De Kati mondja, nem jó ez ilyen. Mester nem szabad ilyen csinálni. Nem tudom. Talán igaza van neki, de én karakter nem ilyen karakter. Nem akarok. Ilyen. Mindig magasak, mint a snob lenni. Nem akarok. Itt gyakorolni, ez a mindig van ellenség, de ellenség nem igazi ellenség, ez képzelt ellenség. De ez nagyon érdekes. Képzelt ellenség, ez maga. Ha te gondolsz valaki ellenséget, de nem ellenség. Maga. Olyan, mint itt van tükör. Tükörben gyakor. De mindig te győz. Ha ilyen van, soha veszik. Mindig győz. Azért, ha te nagyon lassan mozog, ellenség is lassan mozog. Ha te gyorsan mozog, ellenség is gyorsan mozog. Azért nektek jó ez a ilyen gyakorlás. Nem veszélyes, de gondolkodás csak ilyen. Harcol. Utána te erős lesz. Nem csak technika, hanem gondolkodás is. Jó. Ez talán jó érzi ez a harmónia. Mi a harmónia? Gyakorlás, ez te nézi a téged. Kicsit nehéz dolog. De Marubasi legmagasabb kata. Ez Marubasi ez nagyon érdekes. Marubasi kata van, de senki nem tud, hogy kell csinálni. Senki. Japánban se. Nagyon érdekes. Hojo sok iskola van, de Hojo mindenki csinálja. Kicsit más, minden iskolában kicsit más, de majdnem ugyanaz. De Marubasi van kata, de senki nem tud, hogy kell csinálni. Nagyon érdekes kata. Csak Marubasi mozgás, ez egymester ment, ha utcába ment, ott van folyó. És csak nagyon keskeny gerendás híd van. De kicsit veszélyes. Azért mester gondolkodta, lehet menni, vagy nem. Ilyenkor egy vakú ember jött, és ő csak bottal kicsit csinál, és ment.
azért Mester gondolkodta, ha folyót lát, ez félsz. Ha valaki néz a folyót, félsz. De ha vakú embernek nem tud folyót nézni, azért nagyon nyugodtan átment. De kenjutsu technika is ugyanaz gondolkodta. Ez a marubasinak ez a marubasi katanak ez a micsoda. Olyan, mint a mese. De nem tudom, igazában, igazi történet vagy nem. De ez a marubasi kata nak ez a legendája. Azért amikor marubaszt csinálni, nem kell ellenfelnek, ellenfel ilyen támadási jön, ilyenkor hogyan kell védeni, visszatámadni, ilyen technika, semmi nem kell. Csak oda menj, és ki energiát ad, ellenfel nem tud mozogni. Ez a gondolkodás. Azért marubasi kata nagyon nehéz. Mozgás nem nehéz, de benne gondolkodás nagyon nehéz. Tanítani nagyon nehéz dolog. Nagyon nehéz dolog. Ez mindenki külön. Mindenki más. Karakter, ez a technika, mozgás, mindenki más. Nem ugyanaz. Ez nagyon nehéz. De azért én mindig gondolkodom, hogy kell tanítani. Hogy kell tanítani. Milyen ilyen ugyanaz technika van, de valakinek mondani, ez másiknak mondani, nem ugyanaz. Kicsit más kell mondani. Ha Japánban ez a nagyon régióta van harcművészet, mindenki tudja, hogy kell viselkedni. De Magyarországon szerintem kicsit más. De most ez a mindenki tud. Ha nem jó tanítványom, mindenki kiment. Ha nem érti ilyen gondolkodás, ha valaki nem elégedett, én tanításra, ez kiment. Ez jó, a többieknek jó ez. Ha együtt van, nem jó. Ha ilyen dobozban van alma, egy alma rohant, másik több alma is rossz lesz.